Ki ez a megfelelő? Member. Vagy mi az? Milan. Ketchup. Az ott a neve- Ketchup. Mila. Bence, fuss. Nekem menni 3, 2, 1, jó. Menj, menj, fuss. Fia, akkor lesz a telítőzés. Jó. Megöltem. Rendben? Jó, menjünk. Várjál, megnézem. Tű, gyenge. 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 Menjünk 3 milliókot. Mindjárt mondod, tudod, kinek van kedve? Amúgy van egy barátom, akinek van egy YouTube csatornája, László Marian. Iratkozzatok rá is fel, hogyha látjátok, amit én csinálok. Légy szívesek. Rá érdemes feliratkozni, ő jó fej. Ki? Lackó? Igen. Ja, persze. Ő a legjobb fej a világon. Teljesen úgy lesz. Köszönöm. Iratkozzatok fel. Meg az én csatornámról. Neked, Noelnek, srácok, mindenkinek van YouTube csatornája, csak fel kell rakni egy videót. Nekem sem. Mi a neve? Olyan mi a neve? Noel Hegedűs? Nem, pizza 2. Itt egy Edgar, várjál. Vidd be a pincsétbe is! Ott. Egészségedre. Mindjárt megfogok. Noel. Miszká, moszká, elaszkoszká! Megölte, az volt a neve, hogy bunkó. Menjünk még egy kört. Megvan a 900 Jó, mi? kupa. Mi van? Nekem a 9. Te tényleg? Még menjünk utána még egy kört. Oké. 3 millió kört mondtam. Eddig 13 perc ez a videó. Bunker! Vigyázz! Menjél ezekre! Ezekre, Noel. Erre a 2-re. Noel! Noel! Jó, meghalsz én. Nem az én hibám. Hello, boy! Hello, boy! Erre mekkora az esély? Gyere ide! Hallod, erre mekkora volt az esély? 0? Vagy nem, olyan 10%-ot. Na erre muszáj lesz feliratkozni. Ahogy én már voltam úgy, hogy úgy öltem valakit Nanival, hogy a 3000 méterrel arrébb volt. Szóval... Hello! Halljatok meg! A Kenji, hol vigyünk? Úgy, hogy egy mitikát gyilkolok. Egy epic jobb, mint egy... Netik. Bence egy epic jobb, mint egy ultra, nem? Az Edgar... Hello! Meghaltam? Nem. Hello, my boy. Csupapi. Daisy! Lassan van egy második fejezet. Ha én megint úgy leszpónolnék, akkor végtelenre megnyerném. Ja. 900. Azt a figyelj. Rél. Még egy rél. Sushi. Nekem szerencsések azon. Egy ilyen, várjál. Erre, végül nekem szerencsések azon. Sushi kéne nekem. Noel, vajjál. Ja, kéne egy a Mupról. Elment a világ végére. Én amúgy Noel jön. 15-et meg tudtam venni Edgart. Jó van, te nyomjál 2 ujjal. Jó? Rél. De várjál, nézzek, hogy mennyibe kerül a Edgar. Várjátok. Majd ezt még összetöm. Bekollektelem. Jó, Akkor nézd meg, hogy az Edgar mennyi. 119. Jó, basszus kulcs. Neked Not így bad, I'm bad, I'm new. Nem, te nem vagy 900. Nem. 400.
90. Pedig előtt még 9 volt. Jó, az 7. 15 most. 780. Menjünk már. Várjál. Edgarra veszek egy-két. Jó, ez jó lesz Edgarra. Papi. Hyper Papi! Menjünk egy rankedet. Nem már. Még van nekem 5 perc a 2-szörös trofiról, menjünk már. Várjál. Ezt nem más csinált ezt a zombit? I'm bad. Igen. Nem. Amúgy kicsit úgy néz ki, Michael No, túl fogjuk élni egy perc alatt. Michael Jackson amúgy hasonlít egy lány. Ugye, meg a hangja is egy lányos. Na jó, most én teljes erőmet belerakom. Miért vettem ezt? Mit? Ja, az jó ötlet. Most is sebeltem kicsit. Neked is van. Nem. Hát itt bebagolsz hozzám, és akkor majd nem sebződsz. Vigyázz! Jugi! Dupla kill. Melyiket tudod? Várjál. Nekem még 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ezért. Hallod, milyen lenne, ha bemennék? Jaj, ne! Túl erősek! Psych! You will die tonight! Halló. Csupapi. Csupapi konyanyó. Várjál, nézd! Okkaréla! Nullát töltél! Nem, én egyet... Hajj. Silver? Az jó. Akkor kapsz egy skint. Melyik? Ja, azt a izét kékes. Ja nem fogsz. Ja, az a izét. Majd a aranynál fogod kapni. De várjál, már voltam vele. Ja, az ott a legkombosztos. Ja, az a megvan minden. Ne! Lili! Ott minden kézés. Te vagy Lili-ben. Nem az! Vagy mi az? Lola, vagy mi? Nem, ez a szalmi. Szalami. Egy percig úgy értem, hogy szalami. I know, I'm bad, I know, I'm Buddy. de már elkezdtük. Itt van ki. Ja, az nem tudod. Max. Elég, velem szembe jön Bibi. Ja, te. Szia, Bibi! A Bibi. De távolodj vele! Most én nekem vettem, csak egyet. Mindjárt meg lesz az 1000 kupa! Menjél! Jó, utána meg a és az a egy Prestige. az. Ez legalább jó nekem. Nekünk komplex. Hogyha mellettünk vannak. Akkor így bővünk. Nem arra megyünk. Akkor itt maradunk. Akkor menjünk el. Ott a 21-es fára. Oda se megyünk. Adjál! Jó túl. Ne! Neked is jó túlélés. Ha beleugrok a szívba. Vigyázzam, meghaltam. I know, I'm bad, I know. Mindjárt 5, 4. Várj, és akkor egyszerre rámegyünk. I know, I'm bad, you know. You shit, what the fuck? Ott hozom, nagyon. Have fun, bitch. Tudsz mesterek? Nem, pont a végén. Jó, mint egy harmadik is. LOL. Epic. Mindjárt gold. Jó zene. 10. Az akkor 30.
mert 40 meg. Nekem nem szabad, hogy kapnom copyrightot. Szuper olyan vagy. Na jó. Tehát Még van 50 valahány másodpercünk. lopod neki. Noel, menjél! Jó. Még lehet, hogy megkapom a izét. Prestige 1-et. Gyere. Vannak itt. Nekem meg mindjárt megvan a gól. Egyébként. Segítek neked, jó? MZ leszedem. Oké. Nagyon nehéz lenne van. Kikerültem azt a füstöt, várjál. Jó, van, megy. Hallod, nagyon sokan vannak, és túl erősek is. Mindjárt leszednek, hallod. Jövök, nyugi. Bire, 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 bire. Jó, most ez a pajzson van, várjál. Várjál. Köszönjük, nincs Inkább ahelyett tiszta ketchup a kezem, meg minden. kettős, ne eper vagy ember. Mi? Eper. Akkor eperlé. Eper, genyog. Amúgy ja. Gyere. Szedjem le, Bibi. Nyugodtan. Papához gyere ide, ne üsd meg a papára. Azon a vasbészból visztőben. Mondta, hogy én akarok megölni. Túl gyenge. Gyengék! Nem tudjátok, hogy kivel vantok szembe. Meg sír. Noel? Na akkor, srácok, és túl gyenge vagyok, 4 darab prestige, az semmi. Jó, mindjárt meg lesz a gold. Na, neked van valami prestige-be? Igen, a semmi. Noel? Na. Köszi, elnyém a Chaos Drop. Kapd. Én amúgy egyszer felvittem úgy ultrára, hogy ezt nem tudok elnyomni. Jó, lassan kell nyomogatni, és akkor... Amúgy jó lett volna, ha felmegyek arra. Jó, lassan kell nyomni, akkor értem, és akkor minden lesz szerencsé. Megérné még azt megvenni amúgy. Mi? Még egy. Nekem még alszik rá. Mire menjek? Mendi? Túl szó. Sugar Rush Crash! 4000 lesz, és akkor meg lesz a Hyper-je. Come on, people, get a move on! Ja, hát még ezt az egyet meg tudod csinálni. Ja, ez már level max. Mennyi? 60 igen, még kell. Vagy, Mennyi igen kell? ja nem. 975 coin kell, azaz 67 plusz. Blink. Ki van maxolva, már csak Hyper Charge kell Hallod, neki. még egyszer kiviszem, és utána már lesz arra. Visszamegyek, figyeld, utána már fent leszek ott itt a izén. Nem, az nem lehet. De, Hogy? hát az iPhone-on is itt ma megcsináltam. Itt De az úgy nem lehet. miért nem? Mert hogyha végigvized, az úgy nem lehet. Hogy nem? Legalább. Ja. 60-nál van. Ja. Én meg izénél vagyok, mi az? Hát mennyi? 30 21. 39. 38-nál tartasz te. 30. Ha csak 30. 8. Jó, jó, a gemet néztem, te nagyon. Azt próbáld meg megvenni, letöröm a kezed. Te is meg akarod venni magadtól. Én Croft akarom. Anyám pénzéből lesz. Arra nem. 2000. Tűz, srácok, nagyon rövid ez. 2000 gemet. Roblox? Roblox? Az egy külön videó. Várj. Mikor